Tavaly nyáron felbukkant a faluban egy érdekes ember. Hamarosan megismertük a feleségét és 10 éves kisfiát is. A család úgy döntött, hogy kipróbálja a nagyszékely életet, egy időre ide költözik. Felállították a jurtát. István ezermester, sok ötletes, praktikus megoldás van a jurtában. Fedezzük fel! Látom, nagyon szép helyet találtatok. Miért pont ide került ez a jurta? Hát sok helyet megnéztem, és ezt a telket találtam olyannak, ami benn is van a faluban, meg kinn is van a faluból, és Kántor Pista megengedte, hogy itt az ő telkén felállítsuk a jurtát, és ez egy ilyen tündérbirodalom. Reggelente itt vannak az őzek, a szarvasok a kert végében, és együtt vagyunk a tündérekkel. Az energiaellátásunkat egy 270 wattos napelem és egy szélkerék biztosítja. Ezek termelik meg, 5 darab akkumulátorban tároljuk a megtermelt energiát, és ezt használjuk világításra, a konyhai gépeknek az üzemeltetésére, meg a laptop telefonoknak a töltésére. Ez azt jelenti, hogy akkor nem vagytok az áramforrás. Igen, nem vagyunk kötve a hálózathoz, függetlenek vagyunk tőle. Tavaly ősszel volt itt Nagyszékelyben egy nagy szélvihar, és akkor 4 órán keresztül csak nekünk volt áramunk, jöttek kölcsönkérni a szomszédok. Előre megyek, jól mutatom, úgy szoktuk, hogy itt meghajlunk, úgy megyünk be, azért ilyen alacsony, és a lábbelit ebben szoktuk levenni ebbe a félkörbe, hogy ne hordjuk be a löszt. Most jelen pillanatban úgy vagyunk kialakítva, hogy ez a hálószobánk, és akkor ezt pikpak át tudjuk rendezni, ha gondolod, megmutatom, és nappalivá varázsolom a teret. Első télen a földön feküdtünk, az nem volt olyan jó, és akkor utána találtam ki ezeket a ládákat. Ugye a középen van a tűzhely, ez a Magyarországon kapható sparhelt-szerű készítmény. Igazából ezek ilyen díszfűtő egységek. Tehát nem praktikus? Nem, ki van spórolva belőle a samot, meg nem jól van kialakítva az égéstér. Most elég jó lett, miután tavaly változtattam rajta. És nincs benne hőtartó egység. Ezen a tűzhelyen igazából télen, novembertől március közepéig lehet aktívan főzni, mert ha már melegebbek vannak, akkor hogyha ezzel folyamatosan tüzelsz, akkor nem tudsz megmaradni a jurtába. Ez volt az elmúlt 4 évnek a tapasztalata. Nézzük meg közelebbről. Én azt láttam, hogy a nagymamám az télen-nyáron a sparhelton tüzel, de hát a mi életritmusunk az más volt, mint az övéké, meg ez a kályha sem, mondom, az, mint ami régen volt, úgyhogy tavaly nekem kellett elkezdenem főznöm, mert Andreának más irányú elfoglaltságai lettek, és akkor megtapasztaltam, hogy ez egy nem jó, finoman fogalmazva, ne kelljen kisípolni. Mikor most felállítottuk a jurtát, akkor gondoltam egy merészet, és beépítettem ide egy gáztűzhelyt. Úgyhogy amikor gyorsan kell egy kávét csinálni, vagy ilyesmit, vagy most főzni. Ez gyorsan átalakítható ilyen konyhapulttá is, abszolút, ugye? Abszolút, igen. Ez ezt volt. Így lehajtjuk. Minél sokat gondolkodtunk rajta, hogy legyen. És akkor itt lehet mosogatni, ugye? Hát ezt inkább csak kézmosásra szoktuk használni, mert egyelőre csak hideg vízünk van, a meleg vízhez még nem jutottam el, de annak is megvan már az ötlete, hogy hogyan lesz. A vízünk itt úgy van, hogy Nagyszékelyben van egy forrás, és akkor onnan hozok, tudom én, télen elég volt egy 50 litert hozni naponta, vagy 30-at, most így, hogy többen vagyunk, és több vizet használunk, meg most élvezzük a fürdők áldatta lehetőségeket is, így azért egy napi 100-120 liter víz eljön. Mindig probléma az ilyen helyeken, hogy tisztálkodtok. Ez egy fogós kérdés. Ha csak zuhanyozni szeretnénk, akkor elég egy kis vizet melegítenünk, ezt is itt találtam Nagyszékelyben az iskolának a padlásán. Ez egy régi
kályhára szerelt vízmelegítő, aminek az aljában van egy rész csapocska, és akkor így volt télen meleg vízük a gyerekeknek megmosni a kezüket. Elég sokat kell fűteni, hogy ez jó meleg legyen, vagy pedig szoktuk tölteni innen föntről, mert ez mindig meleg ez a víz. És akkor itt van a mi titkos fürdőszobánk. Wow. Hát itt van a fürdőkád, ezt nyakig lehet engedni vízzel, vagy pedig ha csak egy gyors tussolásra van szükség, akkor ez is egy 12 voltos szivattyúval működő zuhany. Nagyszerű. Úgy látom, hogy nektek az ökolábnyomotok nem túl nagy. Igyekszünk minél kisebbet. Ugye a vízfogyasztás, az energiafogyasztás terén látom, vannak itt takarékos ötletek. Igen, mentesek vagyunk a sárga csekkektől. Igen? Igen. Abszolút. Semmi hát közüzemi számlátok nincs most? Nincsen, csak a telefonszámláink. A 220-as energiaellátásunkat ott az ajtó alatt van egy inverter, az állít elő a 12 voltból 220 voltot, ez egy színuszos inverter, átlag teljesítményben 1000 wattot tud, az 1 kilowattot. Erről szoktuk működtetni azt a malmot, amivel a búzát és a kukoricát szoktuk örölni, meg a laptopot töltjük. Mikor megérkezik az István fiunk az iskolából, Igen. akkor sokszor előfordul, hogy nem azt a bejáratot használja, hanem a régi nagy álmát, ezt a titkos bejáratot. Mert mikor először felállítottuk a jurtát annak idején Pilisvörösváron, akkor még ki tudott mászni a pallók között, és akkor mondta, hogy neki kell egy titkos kijárat innen. És akkor ott van a rejtett birodalom lent? ez lesz majd az ő rejtett birodalma, igen. Itt is van világítás, itt fognak a fiúk lent bandázni. Nagyon érdekes. És mi van ott lent még? Ott lent van egy nagy érdekesség, ez egy pici kályha, amit én építettem, és olvasgattam ilyen fekvőkéményekről, meg néztem videókat róla, és azt gondoltam, hogy kipróbálom ezt a fekvőkéményes dolgot. És itt a jurta alatt van egy 11-2 méter hosszúságú fekvőkémény, ami itt indul, és akkor mint egy 8 szög megy el, és ott a jurta mellett van egy 2 méter magas kémény, amivel üzemeltetjük ezt a kályhát. Ezt úgy képzeljem, hogy egy ilyen cső fut itt lent? Hát egy járat fut, nem képzelhetett csőnek is. Cserepek vannak, tetőcserepek vannak összeforgatva egymásra, és dróttal összeerősítve, hogy ne csússzanak szét, és 3-szor van lesarazva, mert itt Nagyszékelyben a sarazás a divat, hogy mindent azzal tömítünk, ami épület. Amikor kint -6 fok volt, és ebben a kályhában fűtöttünk egy 5 órát, akkor itt reggel 17-18 fokban ébredtünk föl a jurtába. Tehát annyira felmelegíti alatta a talajt, és tele van rakva cseréptörmelékkel a gerendák között, hogy az egy hőtároló felület. Tehát itt mértük a talaj hőmérsékletet, itt volt, ahol 27 fokos volt, ahol a kémény ment körbe. Mit szeretsz a legjobban ebben a jurtában? Nézd, ez egy olyan építmény, ahol kint is vagy a természetben, meg benn is vagy. Mikor itt bent fekszel, és elindul az eső, hallod, ahogy halkan kopog rajtad, hallod, ahogy kint csivitelnek a madarak, tehát mindent hallasz, ami körülötted él és mozog. És szerintem ez nagyon klassz. És mi az, amit nem szeretsz benne? Nincs olyan része számomra. Ez egy olyan, mint az élet. Sok ember azt gondolja, hogy az élet az egy örök harc, nem, egy örök játék. És nekem ez egy játék. Nagyon tetszett nekem ez a jurta. Azt hiszem, erre mondják azt, hogy luxus egyszerűség. Egyszerre modern, egyszerre ősi világ tárult elénk. Iratkozzatok fel a csatornára, kövessetek minket!